átadom, amivel készültem. Nem gondoltam, hogy én fogok szolgálni. Szerdán, mikor beszéltem Renivel, rákérdeztem, hogy na, jelzette már valaki, hogy készül szombatra, akkor mondta, hogy még nem. Mondta, hogy neki lesz egy szolgálata, és akkor hirtelen jött egy érzés belém, váratlanul, hogy miért ne én jelentkezni. És akkor még nem tudtam, hogy miről, csak egy öröm, egy inspiráció világ szóval élve jött, tehát indítatás, hogy én. És tényleg olyan örömöm volt felette. És mondtam is Reninek, megbeszéltük, oké. És benne nyilván, hogy azon voltam, hogy az úgy akar, hogy miről szolgáljak, miről beszéljek, és jött is nem sokra rá a dolog, és valójában ugyanazokról fogok beszélni én is, amiről már csodálatosan beszélt Laci is, és Reni is, és mindannyiutok. Az úgy felé van új szívesről. Ezek után átértünk, és átélünk az Úrral. Még mindig kételkedünk, és még mindig csak képmutatóan követjük, és képmutatóan mondjuk ki azt, hogy Uram, Uram, akkor ott valami probléma van. Akkor nem hullottak le azok a falak az elméből és az érzelmi világoktól, amik engednék az őszinteség szabadságát. És sokszor van olyan, magamat is rajta kaptam, és pont ezért tudok erről bizonyságképp beszélni, hogy sablonszerűen mondok az imáimban is dolgokat. Például, hogy dicsérlek és magasztallak téged, Uram, stb. Mindannyiannak vannak ilyen berögzött, ilyen sablon dolgai is. Elkezdtem rajta az utóbbi napokban gondolkodni, hogy valójában úgy is gondolom-e, hogy van-e valami a szavak mögött, vagy csak egyszerűen csak szavak, és csak mondom, eldarálom, mert ezt szokták mondani az emberek az májukban, mert ezt hallom másoktól is, mert én is ezt szoktam meg, és akkor csak úgy jön automatikusan. És ledöbbentem, hogy igen, nagyon sokszor csak jön automatikusan és berögzött módon is. Valójában a szavaim mögött nincs mindig, sőt legtöbbször nincs ott az az őszinte szívből jövő tartalom. És ezt nagyon sajnáltam, és elkezdtem arra törekedni, hogy minden szó mögött, amit mondok az Úrnak a titkos belső szobámban, vagy bármikor, amikor csak rágondolok, megyek az utcán, vagy dolgozom, akkor az olyan őszintén jöjjön. És érzem, ahogy ő is őszintén válaszol ilyenkor. És betölti a szellememet örömmel, érzem a Szent Szellemet most is folyamatosan, mióta elkezdtük. Érzem, ahogy ő átölel a szeretetével, és mindenben látom itt-ott a kedvességét a dolgokban, amik zajlanak az életemben, az emberek, akikkel találkozok, váratlan helyzetek, szituációk, és egyszerűen csak gyönyörködöm benne egyre jobban. És ezt látom a megoldásnak. Azt, hogy valóban Úrnak kell az Urat tennünk az életünkben is. Mindazok alapján, amiket már átéltünk vele. Nem csak tudás szinten, hanem a szívünkben kell, hogy folyjon az ereinkben, a vérünkben, minden cseppünkben, ott kell, hogy legyen az imádat. És akkor már ki sem kell mondani mindig, hogy imádlak, Uram, hanem a szív fogja azt megtenni, valósággal fogja imádni az Urat bennünk. És akkor már nem kellenek szavak és ilyen sablon szövegek, hanem ott lesz a szívben, és a cselekedeteink fogják bizonyítani. És így jön az életünkbe az egyre nagyobb világosság is, a kisugárzásunk, a tisztaságunk, az mind ki fog sugározni rajtunk, és az emberek észre fogják venni, és egyszerűen csak ragyogni tudunk a világban. És ezt a ragyogást megérzik, meglátják, és tündöklünk, mint a csillagok, ahogy valamelyik őtök mondta. Tehát az őszinteség. Ha mi is szeretünk valakit, vagy érezzük, hogy valaki szeret bennünket, és foglalkozik velünk, akkor ezt az őszinteséget várjuk. Ez érinti meg csak a szívünket. Ha már látjuk, hogy képmutatásból csinál, vagy mond valamit, vagy csak mondja, de valójában máshol jár az esze meg a szíve, az úgy fáj nekünk, és ugyanígy fáj az Úrnak is. Ha csak a szánkkal dicsérjük,
és egymás között magasztaljuk őt, közben meg a mindennapjainkban is éjjel-nappal teljesen másképp gondolkodunk, és nem őt keressük, hanem a világban élünk, de ugyanakkor szeretjük az Urat is, mert hogy tudjuk, hogy üdvösséget adott nekünk, és ezt kihasználjuk, hát ez egy nagyon, nagyon perverz, vagy nem is tudom, milyen szót használjak, ami kifejezi azt, hogy nagyon csúnya dolog. És hallgattam egy felvételt, megint csak munka közben, hogy takarítottam a lakásban, az a címe, hogy Isten királysága. És volt benne egy olyan dolog, ami nagyon megfogott. Éppen azt mondta apa benne, hogy különbség van Isten országa és Isten királysága között. Nagyon sokan tagjai lehetnek Isten országának, mert beléptek, megtértek, üdvösséget nyertek, bűnbocsánatot nyertek, de Isten királyságának a tagjai csak azok lehetnek, akik igazán urukként és mesterükként igazán követik az Urat is, igazán őrá figyelnek, mint valóságos urukra és mesterükre. És én nagyon sokáig, és majdnem, hogy máig, tehát mostani fejlemények ezek, nem tudtam igazán szívből érezni azt, hogy az Úr valóban Úr az én számomra. Csak mondtam, és csak gondoltam, mert hát ez a trendi ugye a keresztények között, hogy az Úr, de valójában, hogy én úgy is gondoljam, nem volt ott igazán mélyen. És ez nem az, hogy most én vagyok gonosz, hanem a szívnek olyan rétegek vannak a szíven, és a lelkünkön, az érzelemvilágunkon, hogy sorjában szépen, mint a hagymát úgy kell meghámozni és letisztítani, és úgy jönnek ezek az érzések, ezek a gondolatok, átélések egyre mélyebben, egyre mélyebbről. És nagyon hálás vagyok ezért, hogy most már eljutottam olyan szintre talán, de ez csak egy kezdetleges szint, illetve hát az Úr tudja, hogy igazán szívből is gondolom, hogy az Úr valóban az én Uram, és csak gyönyörködöm benne is, mint egy szerelmes úgy szeretnék hozzá viszonyulni egyre jobban. És tudom, hogy munkáját az életemben valósággal itt. Tehát csak Isten országának, de királyságba kell, hogy tartozunk. És ott valóban az Úr az Úr. És ott valóban ő rá kell tekinteni. Ő mindenekben kell, hogy legyen az életünkben. És így leszünk teljesen a föld felett járók, teljesen realisták is, itt a földön élők, és látván az embereket, de az ő helyzetüket is teljes szívvel szolgálni feléjük, de ugyanakkor mi már akkor a mennyben leszünk, Isten királyságában, már itt a földön is. Az ige is azt írja, Isten országa, és ez a károli fordítás, de valójában jobb fordítása az, amelyik azt mondja, hogy Isten királysága, az bennetek van, bennünk van. Nem fizikai látható módon, hanem bennünk kell, hogy legyen. És ezt értettem meg is, szerettem volna átadni nektek. Tehát nagyon sok vallásos berögződés van az életünkben, amiktől meg kell szabadulnunk, és teljesen egyszerűvé, őszintévé kell válnunk az Úr előtt, mint a kisgyermekek. És pont ez az a szabadító folyamat, amin látom, hogy mindannyian keresztül megyünk, és ezen kell tovább mennünk, hogy ez a szabadító folyamat haladjon egyre jobban, egyre gyorsabban az életünkben, és ürüljünk ki vele teljesen, minden rögzött, nem odavaló dologtól, nem tiszta, nem őszinte dologtól. És ez lett volna az én bizonyságom, tehát királyság, Isten királyságába tartozni, nem pedig csak az országába felületes módon. Nem csak kívül lenni a kastélyon, belépve a kapun, de a kastélyon még kívül, nem bemenni a kastélyba, és ott elkezdeni végigjárni a szobákat, ahogy apa is mindig példálózza ezt a dolgot. A megtisztulásunk folyamatát is, az Úrtól való ajándékok, áldások elnyerését. Tehát kéz a kézben valóban úrként kezelni az Urat. És ez nem lesz nehéz.
nem lesz nehéz, hiszen tudjuk, hogy mit tett értünk. Ahogy ezekbe egyre jobban bele tudunk gondolni, úgy jön a megértés is, úgy táplálódik a szívünkbe egyre jobban az imádat, valóságos imádat az Úr felé. És akkor már nem csak mondani fogjuk, nem csak imádkozni fogjuk úgy sablonosan, elhadarva, szinte jellegtelenül is, és jellemtelenül is, hanem valósággal ott lesz a tartalom. És minden szó meg lesz töltve igazi szívből jövő érzelmekkel, és igazi szeretettel az Úr iránt. Ezt kívánom mindannyiótoknak, és elsősorban magamnak is, hogy ezen tudjak tovább menni és ebben erősödni. Ezt kívánom mindannyiunknak, hogy ezen tudjunk előre haladni egyre jobban. Egyre jobban lerakni mindazokat a korlátokat, falakat, megrögzöttségeket, amik közénk és az úté kerül. Egyre egyszerűbbek és egyre őszintebbek legyünk. Az Úrral és egymással. És akkor csodálatos lesz. És már nem lesznek korlátok, hanem csak teljes nyitottság. Igen, igen. Tehát teljes nyitottság. Igen, igen, nem, nem. Az Úr felé is, egymás felé is, a fele barátaik felé is, és bármit képesek, bátrak leszünk felvállalni, ami az igen, igent vagy a nem, nemet illet. Nem lesznek mellébeszélések, kételkedések, várakozások, hanem rögtön döntéshozatalra való várakozások, amikor egy-egy dolog felől kell döntenünk a jó vagy a rossz mellett, hanem rögtön fogjuk tudni mondani a helyes választ, a helyes döntést, hiszen ki leszünk teljesen üresedve a saját akaratunktól, és az egymás felé való előítéletektől is, minden egyéb, az őszinteséget és a teljes nyíltságot és szeretetet gátló dolgoktól. Úgyhogy köszönöm, hogy ezt megoszthattam veletek. Az Úr áldjon meg benneteket ebben is, és valójában mindaz, amit elmondtatok, jön erről szól. Dicsőség az Úrnak. Úgyhogy Laci, megint veheted a zsebkendőt, ha gondolod, mert az Úr tényleg csodálatosan ugyanazokra tanított most is bennünket a héten. És mind megerősítésképp ugyanarra a dologra jött. Tehát, hogy igazán szívből jöjjön az Úr felé való minden imádatunk, minden cselekedetünk, minden, amit teszünk. Ámen.